mindenképp arra készülünk, hogy egy jóval eredményesebb és egy taktikusabb játékot nyújtsunk. Mindenképp jobban ki kell használnunk az ellenfelünk gyengébb pontjait. Ezeket támadó taktikai megoldásokkal jóval eredményesebben kell megoldanunk és gólokra váltanunk. És hát a védekezésünknek is jóval keményebbnek kell lenni. A Budakalásznak nagyon erős lövősora van, átlövősora van. Ő ellenük mindenképp dupla koncentráltsággal kell készülnünk. Tervezem, igen, Vladan Lončar szerepeltetését az átlövő pozícióba, pont ezeket a gyengébb pontokat kihasználandó. Biztos, hogy egy olyan fajta plusz kell, és kellene továbbra is, ami átlendíti a csapatot ezen azon a holdponton, hogy győzzünk már végre. És igazából ez a fajta összhang a csapaton belül, a védelem és a kapusok között is, mert sok gólt kaptunk hazai pályán, a lőtt góljaink meg az első fél idei megkezdett játékunk az nagyon gyatra volt, úgyhogy hogy arra kell koncentrálnunk, hogy az első fél idő első momentumától kezdődően az utolsó pillanatig küzdjünk és harcoljunk, és ennek függvényében majd aztán kijön egy olyan eredmény, amire úgy tudunk visszanézni, vagy visszatekinteni, hogy emelt fővel.